Sziasztok, én Szakonyi Milán vagyok. Volt már a csatornán Rode content bőven, viszont egy dologról még nem esett szó, szerintem pont azért, mert hogyha ez a márkanév valahol elhangzik, akkor a nagy többségnek mi jut eszébe? NT1 vagy NT1A, Rodecaster Pro 2, vagy éppen valamelyik wireless rendszer, amit minden második TikTok videóban láthatunk. Jogosan. Viszont ezek mellett a Rode a fejhallgatók piacára is betört, viszonylag újnak tűnik, de már 3 éve megjelent a Rode NTH100, ami egy nagyon megnyerő küllemű, izgalmas darab, viszont a mostani videó a pár hónapja megjelent NTH50-esről fog szólni, tartsatok velem! A Rode NTH50 egy on-ear fejhallgató, tehát kisebb átmérővel rendelkezik, nem öleli körbe a fület, hanem így rajta van. Ebből a kategóriából talán a legismertebb darab a Sennheiser HD25, úgyhogy aki azt ismeri, az nagyjából tudja, hogy milyen felépítésű eszközről van szó. Ezeket általában DJ-k szokták használni, de az NTH50-et a Rode ajánlja ugyanúgy tartalomgyártóknak, hangmérnököknek, vagy olyanoknak, akik hosszú órákig szeretnék viselni az eszközt. Az egyedi 40 mm-es dinamikus driver és a modern akusztikai tervezés miatt nagyon kerek mélyeket és kiegyensúlyozott közép, illetve magas frekvenciákat hallhatunk, amelyek magas hangerő mellett is megmaradnak, valamint a gyártó kiemeli, hogy a fejhallgató nagyon jól kizárja a külső zajokat, tehát hangos környezetben is jól használható. A Rode-tól megszokott dekoratív dobozban megtaláljuk magát a fejhallgatót, egy puha szütyővel együtt, egy 1,7 méteres spirálos kábelt, amit az általunk választott oldalra csatlakoztathatunk, ez tök jó. Valamint találunk még egy jack átalakítót, és extraként ilyen kis műanyag jelölő gyűrűket, amelyekkel könnyebben beazonosíthatjuk a fejhallgatókat, ha mondjuk egy podcast esetén többet használunk. Mivel nagyon nehéz egy ennyire szubjektív dologról beszélni, hogy szól szerintem egy fejhallgató, ezért kapaszkodóként beemelnék 2 olyan eszközt, amit szerintem rajtam kívül sokan használnak, és megpróbálom ezekhez viszonyítani az NTH50-et. Mivel a hangzás a legfontosabb, így ezzel kezdenék. A Rode számomra egy kifejezetten meleg hangú fejhallgató, a mély középtartományt érzem a legdúsabbnak, a magasai ugyan részletesek, de visszafogottabbak. Az M50X-nek elég sok alja és teteje is van, mélytartományban hasonlóan teljesítenek, viszont az M50X számomra néha túlzó magasai, a Rode esetében jóval visszafogottabbak, szerintem hosszú távú használatra kevésbé fárasztó ez a hangkép. A HD600 kiegyenlítettebb, neutrálisabb hang, szélesebb sztereoképpel a nyitott kialakítás miatt, de ott könnyű néha hiányolni azokat a mélyeket, amik viszont a Rode-nál ott vannak. Kényelem szempontjából nálam a HD600 a top, viszont szemüvegesként az M50X már nagyon rövid idő után konkrétan fájdalmas tud lenni, úgyhogy itt mindenképpen előnyben van a Rode a kisebb kialakítása miatt. Ráadásul, mivel ez a legkönnyebb a 3 közül, és nagyon kellemes tapintású párnázattal rendelkezik a fül, illetve itt a fejrésznél is, én hosszú távra biztos, hogy ezt választanám, még akkor is, hogyha szerintem ez az on-ear kialakítás nem feltétlenül hosszú távú lehallgatásra lett tervezve. A kintről érkező zajok szűrése papíron az M50X-nél a legjobb, viszont a tesztjeim alapján mégis azt éreztem, hogy a Rode-nál konkrétan olyan volt, mintha befognám a fülem. Valahogy ez a vákumérzés erősebb, mint az audiotechnikánál, úgyhogy a saját tapasztalatokat és a specifikációkat átlagolva nagyjából egy szintre helyezném ilyen szempontból a 2 fejhallgatót, a kifelé szűrődő zenetesztet pedig már mutatom is. Azt hiszem mondanom sem kell, hogy itt a Sennheiser nem rúg labdában nyitott fejhallgatóként. Fontos lehet még, hogy a 3 fejhallgató közül a Rode igényel a legkevesebb erőforrást, tehát akár egy laptoppal vagy telefonnal is könnyedén meg tudjuk hajtani. Ja, és egy észrevétel, nagyon nem mindegy, hogy hogyan állítod be, mármint fizikailag a fejeden. Nyilván ez minden fülesnél igaz, de amikor először hallgattam, valahogy hiányérzetem volt a hangzás terén, és konkrétan egyet kattintottam itt az oldalsó pánton, és akkor illeszkedett úgy a fülemre, hogy hoppá, megjött a sound. Ja, és azt se felejtsük el, hogy a mai napon átlagban a HD600 140 000 forint, az M50X kb. 63 000 forint, a Rode NTH50 pedig 46 000 forint körül van, azért ez nagyon nem mindegy, ráadásul a már említett Sennheiser HD25 is valamivel magasabb áru, úgyhogy ebben a kategóriában mindenképpen a Rode a győztes. Vannak még rejtett tulajdonságai a fejhallgatónak, például a moduláris összeszerelés miatt nagyon könnyű cserélni bármelyik részt, ugye azt említettem, hogy mindkét oldalra csatlakoztathatjuk a kábelt, ráadásul a csatlakozó alatt is találunk egy ilyen rugalmas szakaszt, ami csökkenti a feszültséget a csatlakozó körül. Ha valakit ez kifejezetten érdekel, a termék Ausztráliából származik, és nem csak a tervezés, hanem a gyártás is ott történik. Conclusion.
Nekem ez volt az első ilyen on-ear jellegű fejhallgatóm, amit próbáltam, és hát ellentétben azzal, amire számítottam, kifejezetten tetszett. Valamilyen megmagyarázhatatlan módon a viselése közben egy idő után már nem a hangzásra, hanem magára a zenére kezdtem el figyelni. Szerintem, ha valaki foglalkozik mondjuk hangszereléssel vagy keveréssel, az azonnal ilyen szakmai dolgokat kezd el figyelni egy ilyen munkára szánt fülesben. Itt meg azt vettem észre, hogy egyszerűen csak élvezem a zenét, és egy teljesen más aspektusból vizsgálom az egészet. Ha ti is hasonló élményre vágytok, természetesen a szokásos felhasználási módok mellett, mindezt egy strapabíró, nagyon jól összeszerelt és könnyű fejhallgatóval, akkor mindenképpen ajánlom, hogy próbáljátok ki. A Rode Shopnak nagyon szépen köszönöm, hogy megnézhettük közösen ezt az eszközt, a linket megtaláljátok a leírásban. Köszi, hogy itt voltatok, gyertek legközelebb is, hogyha tetszett a cucc, akkor azt egy lájkkal jelezzétek kérlek, és ha van bármilyen kérdésetek vagy észrevételetek, nyugodtan írjátok meg kommentben. Találkozunk egy következő videóban vagy egy koncerten. Sziasztok!